A történelmi kavalkád olyan interaktív programok sora, amelyek az augusztusi hétvégeken átélhetővé teszik a fehérvári történelmi hagyományokat. Rengeteg turistát vonzott a program, az ország minden részéről érkeztek városunkba, és természetesen a fehérváriak is szívesen vettek részt a történelmi kavalkád eseményein. Az idei év már a harmadik év volt, amikor a történelmi kavalkád megrendezése került Fehérváron, és azt kell, hogy mondjam, hogy szépen növekszik a látogatottsága a rendezvénynek. Voltak csoportok, akik direkt erre az alkalomra jöttek el, és ennek az egyik programeleme az élőképes krónika, különösen sikeres a gyerekes családok körében. Úgyhogy nem egy csoporttal találkoztunk, akik kifejezetten Budapest irányából, Hódmezővásárhelyről, az Alföldről, az ország másik pontjáról csak erre a produkcióra érkezett. A szervező és résztvevő civil csapatok vállalkozása, azaz, hogy életre keltik a belváros terecskéit, osztatlan sikert aratott a látogatók körében is. Nagyon jó ötlet, hogy ezt bevezették itt Fehérvárra, mert nagyon sokan nem tudják azt, hogy milyen épületek, vagy szobrok, vagy nevezetességek vannak Fehérváron. Hogy mi a dolga. Népes sokaság indult el ezen az augusztusi hétvégén is útjára a belvárosban, hogy az eredeti történelmi díszletek között megtapasztalják és részesévé váljanak a krónikának. A zenés képes idegenvezetés, az élőképes krónika nagyon népszerűvé vált. A történelmi kavalkád harmadik alkalommal töltötte meg élettel Székesfehérvár belvárosát, a szervezők nem titkolt célja pedig a folytatás. Elkészül.